ahol jöttünk most testvéreimmel, itt már úgy jöttem, hogy az én testvéreim közé jövök, és vágytalak benneteket látni, újra együtt lenni veletek. Köszönöm az imádságotokat, gyermekeimért, családomért, feleségemért, és kérem, hogy továbbra is imádkozzatok apusomért, a családért. Hála Istennek, hogy apusom is sokkal jobban van, és reméljük, hogy pár hónap múlva talán úgy lesz, hogy ott lehet őt majd hagyni anyósommal, de addig is kérem az ima támogatásokat. Örülök annak, hogy az hazajöttem után az első alkalommal vágtam, hogy vágtunk kedve testvérrel arra, hogy eljöjjünk és itt legyünk a mi testvéreinkkel. Már az este is volt délután szolgálat Debrecen környékén, megérkeztünk Fehérgyarmatra, valamikor 10 óra után egy pár perccel. Elég sokáig együtt voltunk a mi testvéreinkkel, beszélgettünk az Úr dolgairól, és aztán ma pedig délelőtt voltunk Kispaládon, Túr Istvándiba, és most már megérkeztünk ide. A testvéreink köszöntését hozzuk oldjátok szeretettel, és nagy öröm számomra az, többször mondtam én, amikor szolgáltam közöttetek történeteket Kornya Mihályról, ugye? Emlékeznek Kornya Mihály testvére. Kornya Mihály testvérünk az az úttörő misszionárus volt, aki a Kárpát-medencében és itt Magyarországon is az a misszió, ami elindult, annak az alapítója volt, ő 10 000 embert merített be, 10 000 embert, Kornya Mihály testvére.